távközlési hálózatok tervezésével, kivitelezésével, telepítésével és fejlesztésével foglalkozó Hungarokábel részvénytársaság szeretettel köszönti a kedves hallgatóit. Munkatársaink a szabadban dolgoznak kábelekkel, a szobában kebelekkel. Amikor megpihennek, fürdőt vesznek a Tiszában. Karcsika, az egyik munkatárs megállt a Tiszaparton. Jött ki egy gyönyörű szőke, hosszúhajú lány. Mondja neki, ne haragudjon kisasszony, hány fokos a víz. A nő ránézett, kurvának már néztek, hőmérőnek még soha. Híreket mondunk. Egy 33 éves postai alkalmazott felgyújtotta apósa istállóját, majd öngyilkos lett és meghalt. Személyi sérülés nem történt. Határincidens az iraki-iráni határon. Iráni határőrök rálőttek az iraki területen békésen dolgozó kombányra. A kombány viszonozta a tüzet, majd elrepült. Szerencsés kimenetelű karambol a Rákóczi úton. Halottas kocsit gázolt az autóbusz. Az orvosok hónapokig küzdöttek az életéért, de megmaradt. Az egyik rabló álkulcsot vett elő, hogy a kertkaput kinyissa. Ez a művelet azonban nem sikerült. Így aztán átmásztak a kerítésen, és magukévá tették a tyúkokat. Kérjük azt a három horgászt, akik a fenékpusztai Zalahídnál veszett rókával érintkeztek, jelentkezzenek a gyámügyi hivatalnál. Az eboltás kötelező. Aki nem oltatja be a kutyáját, az ki lesz írtva. Az időjárásról. A levegő nedves, többfelé kedd van. Az ország egyes részein az égbolt erősen csökken. Esik az idő. Másút kevesebb az eső felhő nélkül. Az esti hőmérséklet mínusz 19 forint. Hétfő estig felvonulások várhatók futó esernyőkkel. Közlemény. Az Erzsébet téren tovább bővítik a metró új szakaszát. Ezért lebontják az útjába került, újonnan felépített nemzeti színházat. Kedves hallgatóink! Gondoljanak azokra, akikre már pihenni tértek, és kérjük halkítsák le rádiójukat. Köszönjük!